Szükségem volt egy belépőszintű 3D nyomtatóra. Mert a társasházban nem vették jó néven a CNC építéshez szükséges alumínium fűrészelést és fúrást. A 3D nyomtatóval viszont halkan lehet alkatrészeket előállítani. Miért választottam a Tronixy XY2-at? Csak az alsó árkategória jöhetett szóba. De voltak minimális elvárásaim, főleg a fejleszthetőség miatt. Ez fémvázas, még ha csak 4 alumínium menetbe futó csavar tartja is a kereszthidat. Bár kompromisszumos fogasszíjas és kemény műanyag görgős a lineáris vezető. De a szükséges nyomatokat még ezek kopása előtt ki tudom majd nyomtatni. A 3,5 colos érintő kijelzővel kényelmesebb kezelni. Az összerakható kitekkel ellentétben legalább kismértékben van esély, hogy nem hibás alkatrészek vannak benne, mert előszerelt félkész nyomtató, és így gyorsabban azonnal üzembe helyezhető. Szálszakadás, szálkifogyás érzékelő is van benne, és induktív érzékelő is van az éjszintezéshez. Amikor rendeltem, akciósan $200 körüli áron és Európai Uniós feladással is megvásárolható volt. A függőleges híd felszerelése után a párhuzamot legalább egy fémvonalzóval illik ellenőrizni. De igazán pontosan mikrométerrel, dial test indicator lehet. A kezelőpult felszerelése elsőre a túl éles lemezhajtás miatt nem volt lehetséges. A gyorsabb megoldás miatt a rendelkezésre álló 6 lapfejű csavarokkal helyettesítettem. A tápegység szerelvénytartó kiegészítése rá volt feszítve a csatlakozó 230 voltos kábelvégekre. Így ideiglenesen a távtartót egészítettem ki egy plusz anyával. Alapszintű bekapcsolás előtti próbamérés, védőföldelés.
Az eloxálás és a bevonatos csavarok miatt ez csak részleges volt. A filamenttartó dob gyártó javaslat szerint a tetejére került, de csak ideiglenesen. Túl nagy a lendítősúly, ami visszahat a nyomtatóra a függőleges tartócsavarkötésekre. A filament befűzése a szálérzékelőn keresztül megy. A kunkorodó végét a hajtódörzskerék enyhe visszaengedésével lehet a lyukba vezetni.
fej felfűtésénél látható, hogy közben az asztal hőfokmérés mínuszt mutat. Az oka a hőszenzorhoz menő kábeltoldás csatlakozójánál szétcsúszó kábel. Ideiglenesen mindkét oldalán odakötöttem a fűtőkábelhe. Nem illik nagy áramú vezeték mellé tenni, de eleve azzal párhuzamosan fut. Az első próbanyomatnak egy CNC lineáris kocsit terveztem FreeCAD-ben. A File menüben az Export funkcióval lehet Wavefront Object formátumban kirakni a tervet. Az Object File feldolgozását a nyomtatóhoz adott memóriakártyán is megtalálható programmal lehet. Abban meg kell nyitni a kiexportált Object File-t. Én a körívek miatt felállítottam a Rotate funkcióval a modellt. Minden egyéb paramétert meghagytam a gyári default értéken. Mindkét modellt kinyomtattam. A hátlapjába rézanyákat süllyesztettem. A két részt felcsavarozva már is használható minden további gépi munka nélkül. A nyomaton látható csikozódások egyik oka, hogy kihagytam a menetes orsókenését. Erre grafitos szilikon zsírt használok.